A mai videóban bemutatok 5 gyümölcsöt, ami régen teljesen másképp nézett ki, mint ma. Maradj végig, mert a végére hagytam a legsokkolóbbat, amit fel sem ismernél. 5. A paradicsom. Bármilyen hihetetlen, a paradicsom igazából gyümölcs. Régen a paradicsom kisebb, szabálytalanabb formájú volt, és sokan nem ismerték megenni, mert mérgezőnek hitték. Inkább dísznövényként használták, mint ételként. Az emberek egyszerűen nem bíztak benne. Ma a paradicsom sima, egységes formájú, élénkpiros és a világ egyik leggyakrabban használt gyümölcse a konyhában. Szinte minden kultúrában alapélelmiszerré vált. Nehéz elképzelni nélküle a modern ételeket. 4. Az alma. Az ősi almák sokkal kisebbek voltak, gyakran savanyúak és kemények, ezért inkább főzéshez használták őket, nem nyersen ették. Nem voltak ennyire roppanósak vagy édesek. Inkább egy alapanyagként szolgáltak, mint snackként. Ma az almák nagyobbak, roppanósak és édesebbek, rengeteg különböző ízű és állagú változatban. Szinte mindenki talál magának kedvenc típust, és így lett az egyik leguniverzálisabb gyümölcs a világon. 3. Az eper. Régen az eper apró volt, sokkal kisebb, mint a mai verzió, és gyakran inkább savanykás ízű volt. Külsőre sem volt ennyire élénk piros és tökéletes formájú. Inkább egy vadon termő, kevésbé látványos gyümölcsnek tűnt. Ma az eper nagy, látványos, élénkpiros és sokkal édesebb, mint az ősi változata. Emiatt sokkal csábítóbb lett már első ránézésre is. Nem csak az íze, hanem a kinézete is eladásra készült. 2. A görögdinnye. A régi görögdinnyék belseje nem élénkpiros volt, hanem inkább halvány, rózsaszínes vagy akár fehéres, ráadásul sokkal több maggal és jóval kevesebb rosttal. Az íze sem volt annyira édes. Inkább egy szárazabb, kevésbé élvezetes gyümölcsre hasonlított. Ma a görögdinnye belül élénkpiros, lédús és kifejezetten édes, sokkal kevesebb zavaró maggal. Ez az egyik legfrissítőbb gyümölcs lett a nyári időszakban. Nem véletlen, hogy szinte minden nyár elképzelhetetlen nélküle. 1. A banán. Régen a banán teljesen más volt. Kisebb, keményebb és tele volt nagy, fekete, kemény magokkal, amik miatt alig lehetett megenni. Az állaga messze nem volt krémes, inkább száraz és darabos volt. Emiatt inkább túlélő élelmiszernek számított, mint élvezeti gyümölcsnek. Ma ezzel szemben a banán puha, édes és szinte teljesen mag nélküli. Pont ezt teszi az egyik legkényelmesebb gyümölcsé a világon. Ráadásul ma már úgy van kitalálva, hogy szinte mindenki azonnal megszeresse az ízét. Ha belegondolsz, szinte minden gyümölcs, amit ma természetesnek veszel, valójában hosszú évek, sőt évszázadok tudatos alakításának eredménye. Ez azt jelenti, hogy amit ma eszünk, az nem csak a természet műve, hanem az emberé is. És ki tudja, lehet, hogy 100 év múlva a mai gyümölcsök is teljesen máshogy fognak kinézni. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, és kommentbe írd meg számodra, melyik volt a legsokkolóbb gyümölcs átalakulás. Addig is nézz fel a csatornánkra további videókért, amitől garantáltan eldobod az agyad.